Mindjárt kiderül, megy ez még vár, csak ki kell nyújtani picit mielőtt gatyamadnak. Látod? Még ez is megy. Csak... nem szabad, ezt nyújtani kell hozzá először. Hát amúgy... Faszomat! Hát nem lehet mozogni ebbe a kurva... Ja, vagy beblokkol. Jó van akkor. Az meg mekkora mész. Eci mekkora mész! Faszom! Hogy ő... Nem lehet apát megölni! A testemet elvihetitek, de a lelkemet soha! Nem tudom tovább fájtolni már! De Fíz, te vakond, kurva geci hal! Brrr, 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 brrr. Beveri a fejét! Brrr, brrr, Béta, jaj béta. 20 éve minden játék béta, csak azért béta, hogy ki tudják húzni az alól magukat, hogyha valaki azt mondja, hogy szar a játék. De még béta, kim van a játék, már Krisztus előtt 100-ba kiadtuk, de még béta. Nem látod, oda van írva még béta. Béta. To see. Cypher, you could try to fly. Hello there. Én nem is láttam. Ne! Hogy mindig van itt valaki! Boxer! De geci, de ott áll és nem lövi el! Fogyatékos vak! Nem! Legkisebb ember. Nézd már! Milyen kis picurka! Ezt tényleg, mész hozzá, az féletlen belerúgsz, mert észre se veszed. De... A fejemen ugrál! Megöl! Ez a játék egy szar amúgy, az élben játszok többet ezzel a fos játékkal. Soha az élben játszok ezzel a szarral amúgy. 25 season óta kim van, és még mindig egy szarkupac. Az egész játék szó szerint egy szar. Ugyanaz a fos. Nem változik semmi. Ugyanaz, egy szar. Egy fos. Mint elmegyek a WC-re és fosok egy ilyen jót. Egy ilyen jó komolyat, kakaóval. Minden együtt, aztán fosok egy jót. Az a LOL. Geci, de hárman állunk és engem üt a dragon! Geci! Engem üt ez a szájbakur dragon! 3 ember közt! Bocsánat. Atletico Madrid. Ez most egy ember? De nem vakul meg! Démont most ki kellett puszítanom a testemből. Ő visszajuttatja, tehát Returns
the heck? Már ott mit tanultunk? Nem! I fit in the bed. He fits. Van, de jó neki. Nem tudod elégetni őket? De megyek, futok! Nem, az egyik balra, a másik nem csak rá. Baszd meg anyád! Fölvenni kellett szalma. Mennyit Baszd meg! Mi? Engem kergetben! Vágj Ja, fel. padlás kell. Baszd meg, valamire csuktam, megfagytam! Van bent? Te begyújtottad már a kint? Még ami nem, benne még van? nem. Akkor azt gyújts be. Jajjaj. Állítok le! Kifele mindenki! Kifele! Vak. De miért vaksz? Mert több lába van! Mi van, Frankike? Bocsánat, ne haragudj, nem fájt. Hát ez nem is fogja meg. Mit csinálsz már? Csacsi! Menj már rá! Nem lehet. Nem, egyszerűen nem jó a csavar. Nincs a végén menet. Hát nem kapja be. Érted? Ide látom, hogy szét van baszva a menet. Bemegyek, és ilyen forintos szalcsavart adnak! Eres! De ez nem normális! De így sem megy, Pali! Nem! Bemegyek és... Ne rögjél, kurva anyád, ne rögjél! Igen? Tényleg? Akkor gyere, csavard már be, légy szíves! Gyere már, csavard már, akkor gyere már, na gyere ide! Gyere ide most már! Gyere már akkor ide, akkor mondjad már, hogy te szakértő! Gyász bassza ki a szemed! Ebből a pénzből el is lehetett volna menni nyaralni, de mégsem nyaralni mentem. Hanem, hogy tudjak aludni, és nem a földön már! 25 000 év után! Azért oké, hogy elmegyek a csavarért, jó? Oké, elmegyek a csavarért, még azt mondom, oké, megesik. De az, hogy még szart is adnak, ez már nem tiszta amúgy. Pali. Ez már nem normális. Azért a fasznak is van vége. Már nem azért. Azt szóval már be a gatyába meg már. Nem mozog, nyugi. Teljesen jó. Faszomat! Hogy fos. Hibátlan. Palikám, ide akár. Ide is lehet itt tenni a nyakam, így pont. Így, ha így elalszok, reggelre pont valószínűleg meghalok. Ha így elalszok. Lehet, mert ez lesz az első napi alvásom. Szóval mit fog aludni akkor az első nap? Na ez az, ahova nem fogsz feljönni. Ez az oldal. Ez az oldal. Na ne szopassál, hallod? Hát ez normális. De ott benne izében nem így volt. Hát nem kinyílt az oldala, bassz meg! Hol voltam? Nem Kóba voltam, Oceanba voltam, mindegy. Rám szól a nő, mert ugye én vittem ilyen kis szatyrot magammal, tudod, Spárba. Vittem ilyen kis szatyrot magammal, mert én általában amúgy, ha viszek, akkor abba szoktam pakolni, tudod. Hogy kipakolom, aztán visszapakolom. Azt rám szól, hogy hát van kosár, van kis kézi, van tudós, abba kell pakolni, mondom. Mit magyarázom? Nem mindegy, hogy mibe rakom? Nem édes mindegy? Úgyis ki fogom pakolni. Én nem is értem amúgy. Én nem is értem. Ennyire unatkoznak amúgy? Vagy nem értem? Lopni akarok. Ja. Hát de...
Pont úgy nézek ki, mint egy tolvaj. Mondom, jó van nekem, aztán mindegy, most, hogy el kell egy tragédiának, elrakom abba.